Nyitottak egy diszkót annak érdekében, hogy a romák tudjanak szórakozni Ózdon, és a hatóságok úgy tűnik, hogy elhatározták, hogy már pedig ott nem lesz roma diszkó. Hát nagyon jó lenne, ha nekünk ez a hely még megmaradna egy ideig. Tudnánk valahol kikapcsolódni végül is. Egy héten egyszer. Hát mert sehova nincs lehetőségünk máshova elmenni. Bár nincsen máshol buli, mert nem engednek be cigányokat máshova. A rendőrök egy pillanat alatt ellepték a szórakozóhelyet, az alsó szintet, felső szintet, és lehetetlenítették a szórakozást. A polgármesteri hivatal azért büntetett meg 200 000 forintra minket, mert nem volt meg a működésengedély. De meg lett volna a működésengedély, mert előtte, mielőtt nyitóbulit csináltunk, előtte mi 2 héttel bementünk a polgármesteri hivatalba, megkérdeztük, hogy meg fogjuk kapni akkor a működésengedélyt, akkor úgy nyitunk. Azt mondták, pár napon belül ezt meg fogjuk kapni. Ígéretet kaptunk rá. Mi nyugodtan megszerveztük a bulit, és péntek délelőtt vártuk, hogy legkésőbb akkor már kiküldik a papírt, vagy bemegyünk érte. Bementem, és mondták, hogy most nincs ezben, nincs azben, nem bírják kiadni. Itt a papír, de nem tudják kiadni. És akkor estére úgy támadtak meg minket. 22 rendőr indul el. Ezen kívül a rendőrségi állományon kívül egyéb szakértőket is elvisz magával a rendőrség. APEC, Fogyasztóvédelem, Artisius, VPOP. Kizavarták őket, és 3 órakor engedték be vissza őket, de több mint a fele nép elment, úgyhogy bejöttek, befizették a pénzt, azt ki kellett nekik menni egyből. Jó ment a diszkó rendesen. Volt egy kifű, hogy bejöttek a rendőrök, a hülyeséget közöttek bele, hogy minden diszkóba be lehetnek jönni. Egyetlen egy eljárás indult ebből az egészből. Azt mondták, hogy ő olyan zenét szolgáltatott, amire nem volt joga, nevezetesen egy laptopról zenélt, és ugye a hozzávaló jogdíjak nem voltak meg. Most, amikor ugye a bírói eljárás elindult, akkor a bíróság többször kért a rendőrségtől jegyzőkönyvet, hogy legalább erről nagyszabású intézkedésről valamiféle feljegyzés, vagy jegyzőkönyv, vagy feljelentés, vagy bármitől keletkezett volna, és kiderült, hogy nem volt ilyen, ilyet a rendőrség nem tudott szolgáltatni. Arra nézve, hogy a MAHASZ részéről semmiféle jegyzőkönyv felvételére nem került sor. Erre nézve tud-e valamiféle, mert itt a nyomozatiratok között nem található MAHASZ-os ellenőrzési jegyzőkönyv. Az történt, hogy lefoglaltak mindent, amit ott találtak, viszont a laptop és az erősítő közötti kábelt nem találták sehol, tehát az nem volt. Tehát egyértelmű volt, hogy nem onnan szólt a zene, nem is szólhatott onnan a zene, kifejezetten bakelitről szólt a zene. Ugye, hogyha valaki megvásárolja a bakelitet, az önmagában jogot szerez arra, hogy lejátsza ezeket a számokat, akár ilyen nyilvános helyeken is. Ráadásul a mi védencünk, az a DJ, kifejezetten bakelites DJ volt, tehát nem is volt életszerű az, hogy ő bármilyen egyéb helyről szolgáltatott volna a zenét. Az eljárás az gyakorlatilag 1-1,5 évig történt, ugye most zárult le első fokon jogerősen. Hirdettem az Ózdi Városi Bíróság ítéletét a Magyar Köztársaság nevében. A bíróság Nagy Csaba vádlottat az ellene 3 rendbeli szerzőjogok megsértésének vétsége BTK 329-ben Nagyán szakasz 1-ben miatt emelt vádoló felmenti. A TASZ azért vállalta el ezt az ügyet, mert ez egy tipikus olyan eset volt, ahol a hatóságok együttesen felléptek a roma közösség ellen, egyfajta szórakozási lehetőséget meghiúsítva. Igazából az a szomorú az egészben, hogy a rendőrök, illetve hát a hatóságok elérték azt, hogy ez a roma diszkó ez ne létezzen, ne legyen. Hoztott a Borsod-Nadezsdi közgyűlés egy olyan rendeletet, hogy csak 10 óráig lehetünk a diszkóban nyitva. De ez csak ránk vonatkozott, mert ott nincs más szórakozóhely. Errefel, hogy megcsináltuk ezt a Roma-Magyar Baráti Társaságot, úgy akartuk üzemeltetni, mint klub. Ez működött is volna, csak egy volt a probléma, amikor jöttek a gyerekek a diszkóba, a rendőrök tőlünk 200 méterre leálltak, megállították őket, voltak itt visszaküldtek, nincsen itten se diszkó, semmi, megbüntettek 10-20-50 ezer fontokra az embereket, mindenkit összebüntettek, ezt 3 hétig bírtuk. Eleinte 3 hétig jöttek, hát meg az emberek is addig bírták. Az általunk képviselt ügyfél egyébként szabadidejében DJ, különben 3 műszakban 8 órában dolgozik Ózd környékén egy gyárban, és mindenki nagyon szereti, mindenki nagyon tiszteli.